Igen, úgy gondoltam, hogy van. De jó sötét kép. Jaj, ez a kutya. Ugye jön köszönre? Megy nagyon jó. Én majdnem úgy mondtam, mint Levit. Nagyon jókat mehet vele. Na, jön kell ellenőrizni erre is. Ki a szőre, jól fogni. De akkor kicseréljük Gyere, hopp! Hopp! Szalom! Menjél, nagyon jó! Gyere, hinta fel! Akkor most gyere, marad! Gyere! Gyere, hopp! Nagyon jó, oké. Egészen jó volt. Játszatos, ne vitte, játsszál,